who is the biggest raid boss we've ever made. Azt a büdös a legnagyobb raid boss, amit csináltak eddig? Jézus úristen, tesó, hogy néz ki ez? How big are we talking? Like City of Stormwind sized? What? Ilyen nagy a szörny. Menj már a faszomba. Yeah. Úristen! Gyerekek, jön a Void téma. Oh, gyere. Gyere, Void! Ez mi? Kazaves? Vagy hogy hívták ezt? Mi a fasz, bro? Ezt ne. Hello, everyone. Hello! And welcome to Wowcast. Today we're going to talk about the next major content update, Ghosts of Kövess. To help us uncover what's in store, I'm joined by two developers who helped bring Kövess to life. Please introduce yourselves. I'm Drew D'Souza, and I'm a lead encounter designer. I'm Steph Yoon. I'm an associate lead quest designer, and I was also the point on this content. First things first, what is Kövess and why now? Na, az első kérdés, hogy mi ez a Kövess, és miért most? So Kövess isn't a new term to us. You know, way back in Burning Crusade, we first heard about them when we met the Ethereals in Netherstorm. Jó, tehát azt mondja, hogy ezekkel az embereket találkoztunk még a The Burning Crusade nevezető kiegészítőben. And you know, they told us tales of Kövess, a beautiful arid homeworld for the Ethereals, until... Ez alapvetően tényleg elég misztikus hely volt, amúgy szerintem ott ugye, így ha visszagondol az ember, hogy mi a fasz ezek a hülye katonák, a legbugosabb katonák között tartozott amúgy, ezek mindig valamiért geci bugosan működnek amúgy szerintem. Until Dimensius the All-Devouring came and consumed their world soul. So we helped the Ethereals get revenge in Netherstorm, and we thought the matter was finished. And for the first time here in Ghosts of Kövess, we'll be stepping... Úristen, tesó, hogy néz ki ez a hely, tesó? Ez valami beautiful amúgy, bazd meg. Foot on what's remaining of that planet, this shattered, és ilyen gömbök alatt fogunk izélni tevékenykedni? void-touched land, because we've heard that evil forces are trying to resurrect Anyád, kopaszok. Dimensius the All-Devouring, and if that happens, the Ethereals are toast, and then Azeroth will be next. Yeah, that doesn't sound too good for us. So, who's going to help us try to stop Dimensius? You know, with a threat like this, it's all hands on deck. Within the last major content update, Illyria sort of took a step back and undermined, but she'll be here front and center with her old mentor, Locust Walker, as he brings us to his old home planet. And the eager players among us will have already gone through the content in Legacy of Aerthor, where... Aha! Szóval most már megtudjuk, hogy a lore-val kell csónál, ugye, amit néztünk már, hogy mi ennek a sztori ennek a palinak, ugye? Hogyha valaki lemaradt volna, gondolom. There is a feature called Lore Walking, which gives hints to sort of the content that's coming up here in Ghosts of Kövess. In there, we learned that Venari and the brokers are interested in helping. Not only... Hú, de jó volt az a csaj a Shadowlands-en, aki árulta a cuccokat, akinek a szinkron hangja az Anna az Overwatch-ból. that, they've brought their entire city, Tazavesh, the Veiled Market. Hú, nagyon, nagyon anti-tazaveses vagyok. From the Csak azt mondják, hogy szezon 3-ből jön a tazaves dungeon, mert akkor kiégek. De ez még no spoiler, jó? Senki ne spoilerezzen, kérem szépen, jó? Meg fogunk nézni mindent. Itt ma mindenre sor kerül, ami fontos. Shadowlands and placed it here right in Kövess. So we'll be able to Tesó, ezek a bubi alatt a világok, tesó, legjobb. use that as a home base. We're going to gather as much help as we can so that we can face Dimensius in the raid Manaforge Omega. I'm excited to see Venari. I know a lot of other people are too. You mentioned the raid. Can you tell us more about that, Drew? Raid? Úristen! Új raid? Absolutely, there's a lot to talk about. So our raid in Ghosts of Kövess is Manaforge Ghost of Kövessben raid. Omega. It's a giant facility that's been Ja nem? built up on... Ez a Kövess, ez valami új ilyen sziget lesz, ugye szerintem amúgy. Ugye ez annak a csávónak, aki a Windwalker vagy a Alériának ugye a mentorja, az a csávó. Azzal tudjátok, az a voidos csávó. on the planet to harvest cosmic energy. We're going to be fighting our way in and through it to take on Shadowguard's Ethereals, who are trying to revive Dimensius. While we're in there, we'll face down with an army of Ethereals still being wrapped, the creature they're harvesting silk from, and even a mysterious council of demon hunters that have found their way onto Kövess.
Oh, and of course, it's going to end with a cosmic level battle with Dimensius, Demon Hunterek. who is the biggest raid boss we've ever made. Azt a büdös kurva! A legnagyobb raid boss, amit csináltak eddig? Jézus úristen, tesó, hogy néz ki ez? How big are we talking? Like City of Stormwind sized? What? Ilyen nagy a szörny? Menj már a faszomba. Yeah. Do you have any examples of boss Bro, ez nagyon nagy mechanics in the lesz. raid? One that I think is really cool is actually our intro. Like I mentioned, this is a giant like mana intake facility, and we're actually going to come in through the pipe where they've taken the mana. We're actually going to utilize a artifact cloak we're introducing in Ghost of Koresh, the Reshi wraps, to turn ourselves into energy and trick the filtration system. So our first boss encounter is against a warden that's overlooking Ember, nekem ez eddig bejövős. these pipes, and we're going to need to go in and out of energy forms to survive. I'm excited for my druid to have another artifact. So let's break down Reshi wraps. What's the fantasy behind them? We wanted to give the players an upgradable artifact that had a visible component Micsoda? Akarnak egy köppenyt rakni be. for transmogs, of course, because that's the true endgame of WoW, but didn't interfere with any tier sets. So the Reshi wraps are an artifact cloak that helps us turn our bodies from corporeal into an energy form. You know, a very powerful person within the camp. Azt a büdös kurva, tesó. Köppenytől átalakulsz, tesó, lilává? Helps us gather these ethereal artifacts and Valami artifakt köppeny emberek, vágod? coalesces them into the Reshi wraps. And it turns our bodies into energy form and basically allows us to see the world through the ethereal's eyes. With this, we'll be able to interface with an outdoor activity called phase diving, which allows us to enter untethered space, which is an entirely different way to look at Koresh. It's an overlay that introduces new creatures, new objectives, new world quests, you know, new mechanics. And the cool thing about the Reshi wraps, it sort of interfaces with so much content across Ghost of Koresh. You can use it in the open world, you can use it in the dungeon, you can use it in the raid, and in delves as well. Seeing the world in the eyes of ethereal sounds really, really cool. You mentioned delves. What is the new delve coming to Ghost? Mi a fasz, ember? Itt valami olyasmi, hogy ezzel a köpennyel így valamilyen új dolgokat látsz, meg ilyenek. Nem tudom, ez elég őrülten hangzik. So we have a new delve coming in Ghost of Koresh, and this is Új delf. called the Archival Assault. It takes place in the Azure Vaults and Dragon Isles. You might be familiar with that place, but this time it's chock full of ethereals, ethereal pirates, some brokers, and they're plundering the place, and we're going to put a stop to that with our buddy Bran. Okay. You'll be able to take advantage of your Reshi wrap to unlock unique challenge gateways. They might have boss rushes or unique challenge rooms and need the cloak to access them. Additionally, we're doing a little bit of a social feature in here where you'll be able to see your friend's presence. They might be able to leave you messages. You see their ghost running around where they died, maybe. What? Mi? Csak nem egy kis Dark Souls referencia, vagy Elden Ring referencia. Látod a szellemét a izének, aki ott járt? Yep. So I can make fun of my friend dying in a certain place. And speaking of dying, Azt a büdös kurva, tesó. let's talk about our nemesis for this season. Okay. You might be familiar Nemesis. with her. Her name is Nexus Princess Kövess. Júj, Nexus hercegnő. You have unfinished Ez a főbossz elméletileg. business with her in Nerebar. She's got a whole new bag of tricks for you. She's not going to hold back this time, and it's a 1v1 scenario, so buckle up. That's so exciting. Ja, ez csak ugye a Delfnek a főbossza. I loved her fight in Nerebar Palace, and so Ember, kiveszik a izét? 1v1-be kell fightolnod vele? Az kemény, tesó. Kiveszik a brandet itt ennél a fightnál. I was always wondering where she vanished off to, because you don't actually defeat her. Let's head back to the outdoor world. What can we do on Koresh? Yeah, there's two major systems. You know, the first one is called ecological succession. When we met the ethereals for the first time in Netherstorm, Netherstormban ez a bubi, ez nagyon komoly volt. Nem is olyan régen mentem ezen a bubin, bazd meg, és eszméletlen. És annól sosem mentem át rajta, geci komoly, bazd meg. the two things that I noticed were their energy forms and their really cool ecodomes, right? These systems that allowed them to create biomes inside that didn't match what was outside. And here, basically, you'll be helping run one. Venari is trying to bring life back to those shredded parts of Koresh. And with that, she needs your help to fill it with animals and creatures that really thrive in the Koresh ecosystem.
What this means is that she'll ask you to go back to previous zones, get animals, and experiment and see if they can survive in the Kövess ecosystem, and then release them to create a thriving ecology. Think of it as like a void Jurassic Park, where you're just sort of like trying to make sure that this beautiful place can thrive. The other feature I want to talk about is phase diving. Phase diving, na ez ami para, ez egy új feature, srácok. I already mentioned it a little bit when I was talking about the Reshi wraps, but Phase diving, vágod. it's basically an overlay across all of Kövess, where you get to switch to energy form and enter untethered space. Szóval, hogyha ugye a köpeny miatt átmész, ilyen energia phase-be át tudsz menni, és akkor máshogy vannak a mobok, meg ilyenek. To access a whole slew of new content. You can expect to see anything that you'd normally see in the outdoors, you know, treasures, rares, lore objects, all that. But there's also things that are unique specifically to phase diving. One of the features that I can talk about here is called warrants, where you're going to be helping the constable of Tazavesh hunt down notorious monsters. I am looking forward to also building my own ecosystem. That sounds so cool. Anything with animals, you got me sold. Mi? Most a csajt mondja, hogy ő akarja ezt buildelni, ezt a buborék világ alatt, ugye ezeket az állatokat, meg növényeket, de nem hiszem, hogy erről volt szó, hogy saját magad is buildelted. Valószínűleg úgy gondolom, hogy a sztori alapján ugye így ott építkeznek ugye az emberek. Earlier we spoke about the new raid. What else is coming to season 3? Oh, there's a lot to talk about here. So first off, we have a new dungeon coming. Új dungeon coming, gyerekek! Jézus, úristen! With Ghost of Kövess. Ghost of It's called Crash. Ecodome Aldani. Ghost of It's Kövess. very important to Ja nem, Ecodome Aldaninak hívják, talán. the ethereals. It's a 3-boss dungeon. 3 bossos dungeon, tökéletes. We're going to be fighting through devourers, invading one of these Anyád, kukacok. places, eating. Melyik dungeonben voltak ilyen izék? Ilyen kukacok, meg ilyenek? Ez Shadowlands-en ugye ugye a vámpiros helyen talán, nem? One of these places, eating some of the wildlife stuff I talked about earlier. That's bad. We're also going to be fighting off Kukac boss. a force of wastelanders that have taken over this place. We're going to fight our way through and figure out why they want this place. One more note with this dungeon is it'll be immediately available on normal, heroic, and baseline mythic Aha, azonnal elérhető lesz minden fokozaton. with the update on Ghost of Kövess. I think the really cool thing about Ecodome Aldani too is that the canonical route that the storyline takes place is the campaign, the raid, and then Ecodome Aldani. And that's not a thing that we do often, you know, so I'm really looking forward to seeing how. Azt akarja mondani, hogy úgy próbálják a lore-t megcsinálni, hogy először raid, utána dungeon, meg ilyenek? Ez egy jó ötlet amúgy. Ez kell nagyon amúgy szerintem, hogy valamilyen ilyen lore vezető út legyen. How people react to this cadence. So what are the dungeons in the dungeon pool? Mik lesznek a dungeon poolok? Gyerekek, gatya. But yeah, let's dive into that as well. Let's talk about the returning ones first. So Gyerekek, melyik ez a dungeon, geci? Úristen! Ez az, amiről beszéltem pont amúgy. Ez az a dungeon, amiről beszéltem, basszátok meg. Nem, ez nem az amúgy, amiről beszéltem. Az lesz a komoly benne, hogy ez nem az. Ez az amúgy, csak ez egy másik. És emléksztek, hogy itt ugye összehúztuk az összes mobot, emlékeztek még rá, geci? Összehúztad az összes mobot innen, és ott volt a főbossz, aki szippantott, tesó, mint az állat. Ha ez a faton nem ment? Jesus, my goodness. But we're going to head back to Revendreth and visit our friends, the Venthyr and the Halls of Atonement. So the next two, like Steph mentioned, Tazavesh is coming Ne, tesó, Tazavesh, ne! back. So we said Tazavesh should come back. Of course. That was a mega dungeon when it was first introduced, so we're going to break it in 2 pieces, of course. Ne! We're going to have Tazavesh Streets of Wonder, where we're actually fighting through the markets and bazaars and streets of Tazavesh, chasing down Solia. And then we'll have the second half, Ne! which is Solia's Gambit, where we're chasing through portals and eventually having our final showdown. Ja, az ugyanaz Tazavesh will jó. also be returning Az ugyanaz. as a mega dungeon experience in Ghost of Kövess. Starting with Season 3, you'll be able to play it in hard mode as the baseline mythic difficulty, have increased challenges, hard mode mechanics, Mi? Hard mode? and really awesome rewards. I'm looking forward to it. Oh, we Hard mode? Akár esetleg a mega dungeonbe esetleg a hard mode, arra gondolunk? also had a community vote for the last 4. What were the winners? Yeah, it was really cool to see what players' favorite dungeons were in the War Within, and
Mi volt a kedvenc dungeon ez a Warwithinben? Operation Floodgate volt a kedvencük? Amúgy nem csodálom, vágod? Ja, 4-et választottak. Operation Floodgate, oké. Operation Floodgate from season 2. Ez egy jó dungeon. Going back to punch some goblins. Priory of the Sacred Flame. Úristen, ti pofátlanok. Megszavaztátok a priorit? Jézusom. Just awesome Hollowfall vibes throughout. And then we're going to round that out with nagyon jó dungeon, tesó. Na ez egy dungeon, gyerekek. Na ez jó egy dungeonnek, geci. Arakara, City of Echoes. Biztos kurva. Arra and baby. the Dawnbreaker. És a Dawnbreaker, ez is korrekt amúgy. Quick note for the season 1 dungeons, we are going to take a pass, on ez the korrekt visuals, amúgy, korrekt. The combat pacing, the cast times, the number of abilities even, to make sure they're aligned with season 2 dungeons. Are there any other important Van valami második, van valami fontos információ a harmadik notes for szezonról? players to know about for season 3? Mondj valami ott, a kutya. Actually, not directly season 3 related, but on the day of the update for Ghost of Koresh, you're going to have access to non-bountiful delves and all season 3 dungeons for heroic and mythic baseline mythic difficulties. That means there will be season 3 tuning in there, but also season 3 rewards. You can get yourself a head start. Of course, Mythic Plus and the raid will open the following week, but you should have plenty to sink your teeth into on day 1. And oh yeah, one more thing. We've heard feedback for a long time now about how dungeon checkpointing works, especially in like Mythic Keystones where your timer's ticking down and whatnot. We're going to revisit our philosophy there on how long a run back is. And arról beszélnek, hogy ugye checkpointokkal van baj, hogy mindig sokáig kell ugye visszafutni, meg ilyenek. Hello, welcome. Tehát, hogy nagyon sokáig kell ugye visszafutni, meg ilyesmi, és valamit ezzel akarnak csinálni, ezzel a checkpoint rendszerrel halál után. When they unlock, and we actually want to visualize some of this in game. És oda rakják a tazaveses izét, azt a kurva, tesó. Through Ez amúgy egy jó ötlet, hogy tazavesként akarják ezt eladni nekünk, ezt tetszik. We're calling waystones. So as you unlock checkpoints, you'll have an icon on your map, and you'll also have these stones that warp in and show you, if I release, this is where I'm coming. Ez nagyon jó. Tesó, ez már réges-rég kellett volna, hogy mutatja a map, hogy honnan életsz egyáltalán. Tesó, nagyon szép, nagyon szép. Nagyon jó. Köszönöm szépen, hogy szívengehetsz vállal, köszönöm. Back. I don't want people asking that question anymore. Ez nagyon jó, ez nagyon jó. That is so exciting because I can't remember for the life of me every checkpoint in a dungeon, so thank you guys. And what about class sets? Class settek. Yeah, there's new set bonuses to talk about. Új set bónuszok jönnek. Jó, az a mage, tesó, az a mage ott bal oldalt, bátya. Let's go, my boy. Let's fucking do, little kiddie. Anyád a varlok is mekkorát feszított a háttérbe. Ezeket majd közelebbről is megnézzük. Az druid, vagy mi a geci az ott jobb oldalt? Amúgy tetszik. Ember, a mage az nagyon komoly. Tesó, a mage az elmondom neked, hogy ez ilyen RuneScape-ből vett beszar szett. Rugó is nagyon stíl. Maniforge Omega, we're trying something different with the set bonuses. Up until now, they've been focused on your spec or your class. With this update, we're actually going to target your hero talents. Aha, azt mondja, hogy most a szettek, azok nem szettek lesznek, hanem hero talentokból fogja a szetteket csinálni. Tehát az új szett az egyenlő új hero talent, meg ilyesmi, oké? Okay? Tehát, hogy a hero talenthez képest van kombinálva valami, nem tudom, kicsit erősek hangzik amúgy, azt kell, hogy mondjam nektek, hogy kicsit nekem ez erős, mert én úgy érzem, hogy a hero talent az túl passzív ahhoz, hogy ti ilyen szett darabokat rakjatok bele, de kíváncsi vagyok rá, hogy például mi lehet az, tehát dupla meteor esőmézsek, mondjuk nem lenne rossz amúgy, hát kíváncsi vagyok rá. So in my case, I play an arms warrior, I play Colossus, I'll have bonuses targeting Demolish, but I'll still have spec hooks if I'm like... Azt mondja, damage increased 20%, on critical attack damage of your abilities increased 20%, targets affected by your demolish for T-shots based on number of stack of colossal might consumed. Set. Demolish increase the critical attack chance of your next 2 mortal attack százalék. Damage. Igazából, damage. A prot warrior versus an arms warrior. Damage. To make sure that they're still competitive. We got you on the spec level, but we're targeting hero talents. Oh, that sounds really cool. Yeah, and
Damage. Players can look forward to a lot of class updates as well. You know, a lot of talent updates for specs such as Brewmaster Monks and Unholy Death Knights. Now, along with Season 3's PvE content, there's also a new PvP season. There are Új PvP season, számos PvP lehetőség is frissül. Hoppá, PvP mód online. several PvP talents that are being updated as well. PvP talentok update-olva, rendben. And for those of us who like outdoor world PvP, there is an entire island called Vanquisher's Wake. I'll be avoiding that. Jó, gyerekek, egy zóna, ahol lehet PvP-zni izomból. A Csajci nyilván ő nem megy oda, nem szereti, hogyha megbasszák, ezért nem megy oda, oké? Okay? Lefordítom nektek magyarul. And I'll be there. Yeah. Of course you would. Before we wrap up, what are you both most excited for in this update? For me, I'd have to say it's Dimensius. That's going to be a cosmic level encounter. There's planets blowing up. It's awesome. Huge laser beams, you name it. Additionally, I think we have a really awesome dungeon pool this season. I'm excited for players to check out Tazavesh hard mode. I am also really excited about Dimensius, you know, like such a glow up from the blueberry that he was before. Baby blueberry. But the thing that I'm most excited about, we're Ja, hogy ez volt az a boss, aki most egy nagyon nagy lesz szerintem ugye az OG time-okban. in the War Within, and the War Within is part of the World Soul Saga, a trilogy of expansions that, you know, like interweave their story all throughout. And so the campaign and the story within Ghosts of Koresh will matter so much more to the next expansion than it has ever done before. I'm really looking forward to seeing how players go through the campaign and absorb the story. Anyád, milyen boss, kijött a petéből, te hülye. I'm excited for everything you guys have mentioned. That's Ghosts of Koresh, the void-touched major update coming to the War Within. Thank you, Steph and Drew, for hanging out with me and putting all your hard work into this update. And thank you all for watching. We'll see you in Koresh. Brothers, srácok, hát azt kell mondjam, hogy let's fucking go, srácok. Van egy jó hírem is amúgy. Ugye bejelentették a 8 darab dungeon-t, amiből 4 dungeon ugye OG Várvidines, amiben benne van az Arakara, ami egy nagyon-nagyon jó dungeon. És benne van a Priori, ami egy elég para dungeon, egy Downbreaker, és nem is véletlen ezek a dungeon-eket választják az emberek, tényleg nagyon korrekt lett, és valamint egy Operation Floodgate, ami egyszerűen tényleg egy tök jó dungeon amúgy. A Blizzard nagyon régen nem csinált szerintem ennyire egy új dungeon, ami ennyire jó, és az Operation Floodgate az tényleg nagyon jó. Valamint jönni fog még ugye új dungeonnek a Shadowlands-ből számított Halls of a Tournament, az olyan régi dungeon, nem is emlékszek rá, úgyhogy ezt nagyon adom, az még nem is volt szerintem Mythic Plus eddig, úgyhogy ez jó lesz. Jönni fog még ugye a Tazaves ugye visszatér, ami szerintem nagyon-nagyon para sajnos. Tehát az a baj, hogy Tazavest én nagyon nem szeretem, de túl leszünk rajta valahogyan, srácok, lányok, azt kell mondjam. Eléggé anti-Tazaveses vagyok, to be honest, de ez van. Viszont azt mondom, hogy mount jár érte, azt hiszem. Úgyhogy egy új mount farmolási lehetőség van Tazaves dungeonjaiben. Ja, és az új dungeon, bazd meg, ami egy buborékvilág alatt fog játszani, és ez valami eszméletlen király szerintem. Ezt nagyon adni fogom, ezt a dungeon 3 bosszas ráadásul. Az általában szeretjük, amikor gyorsan lehet ugye haladni. Ugye jön az új raid amúgy, ami szerintem pacek lesz amúgy, főleg ezzel a nagy mobbal, hogy ilyen vércsatornákon megy a manna, meneki meg ilyenek. Valamint jön az artifact Köpeny, amit ugye fölveszel, és egy ilyen dimenzióba átkerülsz. Van egy alapzóna, és utána te fölveszed ugye ezt a köpenyt, tehát valami elnyomható lesz, vagy ilyesmi. Fölveszed a köpenyt, és átkerülsz egy másik dimenzióba, ahol ilyen átlátszó szörnyek vannak. Szerintem ez is érdekes lehet, hogy ez mennyire fog beválni, ezt senki nem tudja, soha se tudta eddig még, és nem is fogja tudni. Tehát meglátjuk majd, hogy mennyire fog tetszeni az embereknek. Ez a boss, ez nagyon brutális, tesó. Ja, és ugye még jönnek ugye azok, hogy a mappon fogjuk látni, hogy hova éledsz föl, ezt így is lehet szerintem hívni amúgy. Ha engem kérdeztek, ez csak egy új jelzés arra, hogy hol éledsz föl. Elméletileg ebből most egyre jobb helyeken fogsz mindig feléledni, de szerintem már önmagában ez a ilyen feature, vagy nem is tudom, hogy mondjam neked, hogy látod, hogy hol éledsz föl, szerintem ez már önmagában egy nagyon nagy újítás, ennek már rég benne kellett lennie. Jó, és szerintem amúgy konklúzió, srácok, én azt mondom nektek, hogy az új kiegészítő 85% hogy ki fog jönni ebben az évben, és ezt azért mondom nektek, tehát ez majdnem egy szezon 4-es most felkészülő a következő kiegre, ugyanis 4 darab dungeon ebből semmit nem számít, valamint ezekből 4 darab dungeonből
ezek már ugye léteztek, és ezeket nem is kell újítani. Na jó, mondjuk egy kicsit valószínűleg újítani kell, de az tényleg minimális, mert most ugye már új darab új elemek vannak ugye a játék, vagy a dungeonben jobban tudják kikerülni mindent, tehát lehet, hogy rájuk kell nézni, és akkor bejön egy tazaves, ugye ezt se kellett nagyon kitalálni, és behoznak egy 3 bossos dungeont, ami egyedül nagyon durva, az a 3 bossos új dungeon, az új zóna, az új rész, tehát amúgy nagyon-nagyon el lesz találva szerintem pontosan nagyon jól csinálja a Blizzard. Ezzel én úgy érzem, hogy ezzel készülhetünk, srácok, arra, ezekkel a mennyiségekkel, amiket kapunk a játéktól, hogy a kiegészítő ebben az évben jönni fog. Én úgy gondolom, srácok, hogy ez a Blizzard megpróbál most egy ilyen fele-fele. Ez olyan, mint amikor bemész a kínaiba, és fele illatos csirke, fele Szechuanit kérsz. Tehát fele újítás, fele régi dolog, értitek? Még így is nagyon-nagyon durván jó lesz a szezon, tehát nagyon-nagyon meg fogjuk kapni a szezon 3-as élményt, ezt garantálom. Érdekes újításokat láthatunk, mint ez a Köpeny, tehát ezek is mind ilyen olyan újítások, ami még soha nem volt, és meglátjuk, hogy milyen lesz, úgyhogy big up a Blizzardnak, szerintem mostanában sokkal durvábban dolgoznak, mint eddig, de aztán mindig lesz, akinek nem tetszik valami, de szerintem most sokkal jobban rajta vannak, amióta ezt a World szagát bejelentették, azóta sokkal többet dolgoznak szerintem a játékkal, úgyhogy így tovább. Remélem, hogy tetszett a videó. Ha szeretnél további tartalmat, akkor iratkozz fel, és ha szeretnél csatlakozni a Discord szerverünkre, ami lassan a legnagyobb óvos közösség lesz, akkor azt a leíráson megtalálod. Itt mindig kapsz értesítést a streamekről, és a közösség tagjai is itt lazulgatnak. Valamint van TikTokom, ahol 500 plusz videót csekkolgathatsz, és rendszeres feltöltések vannak. Ha viszont élőben szeretnél velem találkozni, akkor azt a Twitch-en megteheted, ahol rendszeresen van stream. A Twitch-en belül az ütemezés fülön meg tudod lesni, mikor lesz stream legközelebb. És még játékon belül is csatlakozhatsz a közösséghez, ehhez nincs más dolgod, mint játékon belül megnyomni a J betűt, majd itt megtalálod azt, hogy Join or Create Community, és a leírásban megtalálod linket, ide bemásolod. Majd rákattintasz a Joinra. Viszont ha nincsen linked, akkor is meg lehet csinálni, akkor viszont a Find a Community ikonra kattintasz, és itt a filternél beállítod, hogy Cross Fraction, és ide felülre beírod, hogy ManipulativeAttitude, tehát ManipulativeAttitude. Rákattintasz a keresésre, és itt már be is csatlakozhatsz. Ebben a communityban jelenleg 509 ember szerepel, és nagyon fontos a csatlakozása ahhoz, hogy a streamben esetlegesen együtt játszhassunk. Úgyhogy csatlakozz bátran. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk legközelebb. Hüssz!